Találmányok, amik segítik mindennapjainkat. Mobil kommunikáció. Tájékozódás, helymeghatározás, GPS rendszerek. eCall automatikus rendszer, ha segítség kell. Innováció, fejlődés, internet, hatékonyság, függetlenség. Nagyszerű találmányok. Nos, ilyen az élet egy innovatív autós iskolában, ahol az online megoldásunkat használják. Az oktató számára is indul a nap. Az első tanuló megérkezéséig az online rendszer segítségével informálódhat a folyamatban lévő tanulóinak adatairól, teljesítéseiről és vizsgaeredményeiről. A tanuló befizeti a gyakorlati órák díját, ezt a rendszer rögzíti. Majd megkapja a kártyáját, amely a képzés hátralévő részében azonosítja. A közelítéses kártya technológiának köszönhetően a készülék azonosítja a tanulót, majd az autós iskola központi adatbankjából lekéri a képzéssel kapcsolatos információkat. Az oktató kiválasztja a képzés típusát, és megkezdődik az oktatás. Megjelennek a tanuló korábbi teljesítései, a már begyakorolt feladatok listája és értékelései, a vizsgaeredmények. Ha szükséges, akkor a rendszerben végzett pénzügyi adatok is. A vezetés ideje alatt a rendszer rögzíti a menetadatokat, a képzési és vizsgaeseményeket. Ezeket a későbbiekben a felhasználók visszanézhetik, elemezhetik, valamint az iskolai munkaidőkezelő és adminisztrációs rendszer is felhasználhatja őket. Az oktatás lezárása csak egy érintés, és minden adat elküldésre, majd mentésre kerül a központi adattárban. Az oktató megkéri a tanulóját, hogy legközelebb is hozza magával a kártyát, ezzel tudatosítva, hogy a szükséges okmányokat mindig magánál kell tartania a képzés alatt, és majd a jövőben is, ha vezetni indul. Az interneten visszanézve a gyakorlás pillanatait, a tanuló újra átélheti a vezetés élményét, láthatja a teljesített feladatokat, értékeléseket, helyszíneket, útvonalakat. Bizonyított tény, hogy egy feladat újraélése, újra átgondolása elmélyíti a megszerzett tudást. Az internetes rendszerünkben a tanuló láthatja a saját időbeosztását, az oktatója szabad időpontjait, így lehetősége van online vezetési időpont foglalásra is. Oktatás alatt a készülék jól látható kiírással tájékoztatja az oktatót az autó sebességéről, a megtett távról, az oktatási időről és a még hátralévő feladatokról. Ha az oktató kíváncsi rá, akkor bármikor elérheti a tanulóival kapcsolatos képzési adatokat, időpontokat az internetes oldalán keresztül, vagy akár az oktatóautóban. A megjelenő oktatási segédanyagok segítik az oktató munkáját, a tanuló hatékony felkészítését. Fontos és egyre gyakoribb igény a navigációs rendszerek és használatok ismerete a közlekedésben. Fel kell készítenünk a tanulót azokra a helyzetekre, amelyekkel akkor találkozik, ha helyismeret nélkül a navigációra támaszkodva tájékozódik.
Az Onitek elektronikus vezetési karton támogatja ezt a törekvést, segítve a navigáció oktatását és a vizsgákon való használatát is. Minden tanóra végén lehetőség van lefoglalni a következő vezetési időpontot, vagy ha a tanuló a képzés végére ért, akkor a vizsga időpontját. Az online technológiának köszönhetően a készülék megjeleníti az éppen szabad időpontokat, és kiválasztva a megfelelőt, megtehetjük a foglalást. Mivel az elektronikus vezetési karton ügyfélkapcsolati szolgáltatásokat is támogat, minden érintett felet kiértesít a foglalásról. A Nemzeti Közlekedési Hatóság illetékes irodája szintén értesítést kaphat a vizsgák eredményeiről és értékeléséről. Az azonnali és a hitelességet garantáló digitálisan aláírt adatok felgyorsíthatják és segíthetik a vezetői engedély kiállítását. Az online kommunikáció és adatrögzítés nullára csökkentik a papírfelhasználást és az adminisztrációs terheket a hivatalokban is. Kevesebb sorbanállás, időmegtakarítás, környezettudatos technológiák együtt az ügyfelek hatékony, korrekt és minőségi kiszolgálásáért.